édes nemes paprika, friss ropogós kápia. Jöjjön és vegye már, aranyom, jöjjön, vegye már. Csak ez a kevés van, aranyom, jöjjön, vegye már. Itt vagyunk a Hunyadi téri kistermelői piacon, és a Kosdi portékával ismerkedünk. Milyen termékek vannak nálatok? Szörpök és lekvárok vannak nagy mértékben, különlegességekkel is előhozakodtunk már az idén. A szörpökben van például rózsaszörp, pittypangszörp, akkor fenyőrügyszörp, ibolyavirágszörp. Ezek milyen egészségügyi problémákra nyújthatnak akár megoldást? A rózsa az például D-vitaminban gazdag, ezért a bőrre nagyon jó. A fenyő az meghűlésre, megfázásra, immunerősítésre, a pittypang az pedig gyomorbántalmakra, epére. Tessék, drága, szép a sóska, fér még abba a szatyorba. Most már megkezdődtek a gyümölcsöknek a betakarítása, kezdtük az eperrel, innentől kezdve jön a málna, a ribizli, a szeder, a megy, ezekből mindegyikből fel fogunk dolgozni. Készítünk most már nyírfa cukorral is termékeket, meg hagyományosan is. Vannak lekvárjaink, amik tartósítószeresek, de most már bejöttek a tartósítószermentesen készítettek is. Egy kezdőházi asszonynak mit ajánlasz, hogyan érdemes akár egy befőzésnek nekiállni? Üvegeket mosson először jó sokat. Csak vegye már, aranyom, jöjjön, vegye már. Hogyha a Hunyadi téri piacra valaki nem tud eljönni, akkor ezeket a csodálatos portékákat hol lehet még beszerezni? Kosdon, ahol lakom, ott a házunknál is bármikor, meg hát természetesen a Kulcsosházban. Milyen akciókkal várjátok azt, aki esetleg Kosdra látogat? Akik a Kulcsosházba jönnek Cselőtte pusztára, azoknak mindig valamilyen akcióval kedveskedünk, hogy ha 3 vesz, akkor 2-nek az árát számoljuk, vagy valamilyen akciót mindig kitalálunk nekik. Látod azt esetleg, hogy a fiatal vásárlóközönség az mondjuk gyarapodott? Igen, nagyon-nagyon észrevehető, egyre igényesebbek a vevők szerintem, és egyre többen veszem észre azt, hogy maguknak főznek be. Ismét visszatért a kedv ahhoz, hogy befőzzenek az emberek.